Van úgy, hogy az ember lazítani szeretne, és ezt miért ne egy pohár bor mellett tegye meg? Vallja Huszár Levente, aki a Mártonnapi pincejáráson borkóstolóval és hideg tállal fogadta vendégeit a Pázmánd falui huszárpincészetben. Magát a pincét azt komolyabban 3-4 éve kezdtük el működtetni, de hát a borászat az nem oda nyúlik nálam vissza, nekem még a gyerekkoromhoz nyúlik vissza. Itt, ahol most vagyunk, Pázmánd falu környékén, az a mondás volt, hogy minden rendes férfi embernek van egy pincéje, meg minden rendes férfi embernek van szőlője, és hát a nagyszüleim, dédszüleim is ehhez tartották magukat. Hát én úgy nőttem fel ezen a környéken, hogy gyermekkoromban is a nagypapámmal már jártam a szőlőhegyet, kint voltunk, dolgozgattunk. Hát nem minden szőlő és borászati munkát szerettem abban az időben még meg. A hordómosás például nem volt a kedvencem, de hát ezt kinőttük, és 2003-ban elsőként még hobbi szinten kezdtem el borászkodni, majd elvégeztem a borászati iskolát, és hát így jutottunk arra, hogy ezt a pincét felélesztjük, működtetjük, és megpróbáljuk a pannonhalmi borvidéki szőlőtermesztés és borászat hagyományát is továbbvinni. A huszárpincészet programjaival egész évben várja vendégeit. Borkóstolóval egybekötött pincejárást egyébként nem csak Márton napján tartanak, hanem pünköstkor és Vince napján is a vidéki jellegzetes borait kóstolhatják meg az érdeklődők. Van chardonnayünk, van rajnai rizlingünk, de mellette most választékként az irsai, otthoni muskotáj és szürke barátfajtákkal kezdtünk el foglalkozni, és ezek már ettől az évtől kaphatók is nálunk. A pincészet specialitása a pincepörkölt bográcsban, amelyhez egy jófajta vörös bor passzol. Jó borhoz jó étel illik, de mitől lesz valaki jó borász? Szerintem az kell egy szív, egy lélek, tehát az embernek elhivatottnak kell lenni maga a szőlő és a bor szeretetére, hiszen a borászat az nem csak abból áll, hogy elkészítjük a bort, ott magát a szőlővel kell foglalkoznunk, a borokkal kell foglalkoznunk, és az embernek azokat a borokat, amiket saját kedve, saját szájíze szerint megtermelt, azt el kell fogadtatni a közönséggel, meg kell szerettetni vele. Úgy látom, hogy jó úton járunk. A huszárpincészet célja, hogy olyan borokat készítsen, amelyek a pannonhalmi borvidék jellegzetességeit hordozzák magukban. A pincészet várja az érdeklődőket Pázmánd falun, ahol a teraszon jó idő esetén 50 fő számára tudnak helyet biztosítani. Aki a pincészetben szeretné elfogyasztani borát, megteheti a kandalló tüze mellett cigányzene és nótaszó kíséretében.